Sziasztok, és nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit itt a harmadik űr YouTube csatornán. A 2024. januárjában publikált iszlám vallást bemutató videómmal kapcsolatban sok visszajelzés érkezett. Elmondható, hogy az említett anyagban nem tárgyaltam a muzulmán hit árnyoldalát. Igen, ugyanis majdnem minden életfilozófiában és vallásban megtalálható egy ilyen. Így az iszlámnak is megvan a saját, sötét oldala, ha úgy tetszik. Ez bizonyos szempontból akár társadalom ellenesnek mondható, de vannak bizony olyan teljesen világos aspektusok is, amelyek a nők egyenlőtlenségét, bántalmazását és általános devalválását legitimizálják. És bár ahogy mondtam is, Mohamed az egyenjogúságot hirdette, azonban nagyon éles kontraszt figyelhető meg az írásokban, amely szöges ellentétben áll bizonyos tanításokkal, és bizonyos szempontból ellentmondásos is lehet. Személy szerint úgy gondolom, hogy a nők helyzete az iszlámban egy olyan téma, amellyel kapcsolatban a világvallás egyértelműen kinyilvánítja álláspontját. Így érdemes lehet erről beszélni. A videó megszokottakhoz hűen nélkülözni fogja a szubjektív véleményeket, és megteszek mindent, hogy tárgyilagos maradjon az anyag. Ennek érdekében a két legfontosabb literatúrikus forrást fogjuk megnézni, a Koránt, valamint a hadiszokat. Az említett két szöveget be is fogom mutatni egyenként, ugyanis meg lehet, hogy még nem hallottál ezekről, és ha esetleg nem tudnád pontosan mik is ezek, megpróbálok egy átfogó képet adni róluk. A videó elején olyan hétköznapi dolgokról fogunk beszélni, ami a nőket érinti, a videó végén pedig felméréseket és tanulmányokat fogunk megtekinteni. Nos, megdöbbentő lehet, de vannak bizony olyan nyugati társadalmakban lévő csoportok, amelyek azt állítják, hogy az iszlám teljes mértékben összeegyeztethető a feminista eszmékkel. És bizony vannak olyan személyek is, akik tudatlanságukban egyenesen azt állítják, hogy az iszlám maga a legfeministább vallás. Ez támasztja alá az a jelenség, hogy az elmúlt évek során megfigyelhető volt bizonyos országokban, hogy alapvetően keresztény kultúrkörbe tartozó személyek egy bizonyos politikai propaganda hatására hijabot kezdtek nyilvánosan hordani. A pontos leírása a képnek, hogy a hijabba öltözött nők azt állították, hogy a fehéreknél és a keresztényeknél mindenki jobb. Így nem érezték problémának, hogy felvegyék egy olyan vallás öltözetét, amely többé-kevésbé burkoltan, de időnként nyilvánosan is elítéli a nők egyenjogúságát. Fontosnak tartom tisztázni, hogy nem a muszlim emberekkel kapcsolatban szeretnék egy képet festeni, hanem azt szeretném, hogy teológiai és egyéb tudományos szempontok mentén rajzolódjon ki a nyers igazsága a témának. Így megkérek mindenkit, hogy tiszteletteljesen bánjon és beszéljen a muszlimokkal. Éppen úgy, miként másoktól elvárná saját magával szemben. Az iszlám világban van két fogalom, ami nagyon fontosnak számít a bizonyos tiltott dolgok esetében, vagy azokkal a dolgokkal kapcsolatban, amik nem támogatottak. A harám szó a vallási tiltást jelenti, az aib szó pedig a kulturálisan helytelent jelöli. Nos, az iszlám világban a nők jogai és mindennapi tevékenységei korlátozása országonként eltérő, ugyanis az iszlám jog, a sárja értelmezése és a helyi törvények különbözőek. Míg vannak olyan országok, ahol a nők viszonylag nagy szabadságot élvezhetnek, addig vannak bizony olyan országok is, ahol erősen korlátozzák őket. Bizonyos helyeken tiltott a nők számára az autóvezetés. Ott van az öltözködés szabályozása. Sok arab országban kötelező a szerény öltözködés, de a követelmények országonként változnak. Vannak bizonyos helyek, ahol a nőknek kötelező abaját, burkát vagy hijabot viselniük nyilvános helyen. Ott van a férfi gyám nélküli utazás tilalma. Több országban a nőknek férfi gyám, apa, férj vagy fiútestvér engedélyére van szüksége ahhoz, hogy külföldre utazhassanak. Azonban vannak olyan helyek, ahol még az is korlátozott, hogy egy nő egyedül, férfi felügyelet nélkül utazzon akár csak helyileg is. Ott van a férfi gyám engedélye nélküli házasságkötés tilalma. Számos országban, például Szaúd-Arábiában és Jemenben is a nőknek férfi gyám engedélyére van szükségük a házasságkötéshez. Egy nő nem dönthet szabadon arról, hogy kihez megy feleségül. Ott van a nyilvános helyek látogatásának tilalma. Bizonyos helyeken a nők számára nincs megengedve, hogy egyedül, férfi felügyelet nélkül nyilvános helyekre menjenek. Például éttermekbe vagy bevásárlóközpontokba. Ott van a sportolás és nyilvános testmozgás tilalma. Bizonyos helyeken a nők nem vehetnek részt sportversenyeken, illetve nem sportolhatnak nyilvánosan. Van tilalom a politikai részvétellel kapcsolatban is. Vannak országok, ahol a nők nem szavazhatnak, illetve nem pályázhatnak politikai pozíciókra. A
karrier lehetőségek terén is megfigyelhető egy tendencia. Egyes arab országokban a nők nem tölthetnek be bizonyos munkaköröket, különösen az igazságszolgáltatásban vagy a hadseregben. Szaúd-Arábiában például nem engedik a nőket, hogy bírói vagy ügyvédi pozíciókat töltsenek be. Ott van a nyilvános kulturális és vallási rendezvényeken való részvétel tilalma. Néhány országban a nők nem vehetnek részt nyilvános vallási eseményeken vagy kulturális rendezvényeken sem. Szaúd-Arábiában ez a törvény meglehetősen szigorú, ugyanis itt a nemek közötti elkülönítés hagyománya rendkívül erős. Ott van a vállás kezdeményezésének tilalma. Számos arab országban nehéz vagy egyenesen lehetetlen egy nő számára a vállás kezdeményezése. Ellenben a férfiak helyzetével, ahol sokszor elég csupán egy szóbeli nyilatkozatot tenni a válláshoz. Ott van az öröklési jogok témája, amelyet később még tárgyalunk a literatúrikus törvények között. Az iszlám jog a sárja értelmében a nők gyakran kevesebb örökséget kapnak, mint a férfiak. A lányok fele annyi részt kapnak, mint a fiúk, amikor az örökséget elosztják. Ott van a nyilvános megjelenés és szereplés szabályozása. Néhány országban a nők nem léphetnek fel nyilvános rendezvényeken, például koncerteken vagy művészeti előadásokon. Nem tarthatnak beszédet, illetve nem szónokolhatnak tömeg előtt. Ott van a szociális média és a szólásszabadság tilalma. A nők számára ellenőrizhető, hogy mit osztanak meg a közösségi médiában, amelyet a férfi gyámjuknak kell felügyelnie. Az apjuknak, a fiútestvérüknek vagy pedig a férjüknek. Egy nem helyén valónak ítélt képért, szövegért vagy bármilyen megnyilvánulásért a nők komoly társadalmi és jogi következményekkel nézhetnek szembe. Fontos látni, hogy a felsorolt tiltások és szabályok a sárja értelmezése és a helyi kulturális szokások alapján eltérő lehet, de bár vannak országok, ahol enyhítettek a nők jogainak korlátozásain, azonban a legtöbb helyen a patriarchális és vallási alapú szabályok továbbra is érvényben vannak. Ahhoz, hogy megértjük ezeknek a szabályoknak és törvényeknek az alapját, hogyan és miért bánik így az iszlám a nőkkel, térjünk át az iszlám szent szövegeire. Kezdjük a Koránnal. A Korán az iszlám vallás legszentebb könyve, amely a muszlimok szerint Isten, azaz Allah közvetlen kinyilatkoztatásait tartalmazza. A muszlimok hite szerint Allah a Koránban foglalt történeteket Gábriel vagy más néven Dzsibril arkangyalon keresztül küldte Mohamed prófétának. Időszámításunk szerint 610 és 632 között, aki ezeket szóban adta át követőinek. A Korán nem egyszerűen egy könyv, hanem az isteni szó tökéletes, sértetlen formája, tartják a hívői, ezért ez a muszlimok számára a legfontosabb vallási és erkölcsi iránymutatás. A Korán kinyilatkoztatása Mohamed próféta életének utolsó 22 évében történt. Ez az intervallum, ahogy már említettem, időszámításunk szerint 610 és 632 között volt, és Mohamed halálával zárult le. Mohamed analfabéta volt, így ő maga nem tudta volna leírni a kinyilatkoztatásokat. Követői és hívői emlékezetből rögzítették azokat, illetve leírták azokat különböző anyagokra, pergamenre, kőre és pálmalevelekre például. Az első írásos változatokat Mohamed halála után nem sokkal, a 650-es években állították össze véglegesen, amikor az első kalifa Abu Bakr, majd a harmadik kalifa Oszmán ibn Affán hivatalosan is egységesítette a Koránt. Oszmán ibn Affán rendeletére megsemmisítették az eltérő változatokat, és így ezt követően csak az egységes, hivatalos szöveget másolták és terjesztették a muszlim közösségek között. Egy szóval Oszmán ibn Affán volt az, aki kanonizálta a Korán tartalmát. A Korán 114 fejezetből, azaz szúrából áll, amelyek hosszúságuk szerint vannak elrendezve, a leghosszabbtól a legrövidebbig, nem kronológiai sorrendben. Ezek a szúrák különféle témákkal foglalkoznak, többek között vallási, erkölcsi, jogi, szociális és spirituális kérdésekkel. A Korán két fő része az úgynevezett mekkai és medinai szúrák. A mekkai szúrák, amelyek Mohamed mekkai tartózkodása alatt születtek. A medinai szúrák pedig Mohamed Medinába való költözése után keletkeztek. A mekkai szúrák inkább spirituálisabbak, és Isten hatalmát, az isteni teremtést és az emberi erkölcsöt tárgyalják. A medinai szúrák pedig inkább a közösségépítést, a társadalmi és jogi szabályokat helyezi előtérbe. Így a Korán nem csak vallási szöveg, hanem részben jogi és társadalmi utasítás is egyben. Az iszlám hívők, azaz a muszlimok úgy tekintenek a Koránra, mint a végső megváltozhatatlan kinyilatkoztatásra, amely lezárja a próféták sorát, Mohamedet tartva közülük az utolsónak. A Korán nyelve klasszikus arab, és a muszlimok számára a szöveg arab nyelven való olvasása különösen fontos, mivel úgy vélik, hogy csak így marad meg az isteni szó tökéletes formája. Nézzük először a Korán 4. szúráját. Ezt a fejezetet úgy hívják, hogy An-Nisa,
azaz a nők. Az itt olvasható 34. ajában, azaz versben a következő áll. A férfiak a nők gondviselői, mert Allah egyiküket a másik fölé emelte, és mert a férfiak költekeznek vagyonukból. Az igazán erényes asszonyok engedelmeskednek és megőrzik azt, amit Allah megparancsolt megőrizni, amikor nincs jelen a férjük. Azokkal a nőkkel pedig, akiknek az engedetlenségétől tartotok, először incsétek meg őket, majd hagyjátok őket magukra az ágyban, és végül fenyítsétek meg őket. Ha azonban engedelmeskednek nektek, akkor ne keressetek ellenük kifogást. Bizony Allah magasztos és nagy. Bár az 1987-es magyar fordítása intést és fenyítést ír, az eredeti arab szövegben a következő szavakkal adja vissza az író Allah gondolatait. A magyar intés helyett az eredeti szövegben a vahahuhunna szó szerepel. Ez a szó az arab váltaigéből származik, ami jelenteti az intést, a figyelmeztetést vagy tanácsadást, általában erkölcsi vagy vallási kontextusban. A magyar fenyítés helyett az eredeti szövegben a vadribuhunna szó szerepel. Ez a szó az arab dávábaigéből származik, amely alapvetően azt jelenti, hogy ütni vagy megütni. De különböző árnyalatokat is hordozhat attól függően, hogy milyen kontextusban használják. A szakértők mindazonáltal egyetértenek abban, hogy Allah gondolata az eredeti arab nyelven leírt kontextusban egy fizikális bántalmazást követel meg egy férfi részéről egy nő irányába. Nos, az említett ájában két dolgot is felfedezhetünk, ami teljes mértékben összeegyeztethetetlen az egyenlőség eszméjével. A feleségek verésére való buzdítást, hogy a nők maradjanak otthon, valamint hogy a férfiak irányítsák a nőket. Egy másik egyenlőséggel szembe menő probléma. Szintén az An-Nisa, azaz a 4. szúrában, a 11. ajában olvasható. Itt a Korán az örökségről beszél. Egészen pontosan, hogy a nők, akik lehetnek akár kiskorúak, akár nagykorúak, egyaránt csak fele annyit érdemelnek az örökségből. Ugyanis a nők csak fele annyit érnek, mint a férfiak. Az említett ájában ezt olvashatjuk. Allah megparancsolta nektek gyermekeitek ügyében. Egy fiú része 2 lány részével egyenlő. Ha pedig több mint 2 lány van, az örökség 2/3 az övék. Ha egyedüli lány, akkor az örökség fele az övék. Ha az örökhagyónak vannak szülei, akkor az anyának 1/6 jár, ha van gyermeke. Ha nincs gyermeke és a szülők az örökösök, akkor az anyának 1/3 jár. Ha testvérek is vannak, akkor az anyának 1/6 jár ezután, hogy az örökhagyó végrendelete teljesítve lett, vagy adósságát visszafizették. Ti nem tudjátok, hogy melyik hasznosabb nektek, a szüleitek vagy gyermekeitek. Ez Allah parancsa. Allah mindenható és bölcs. Nos, a már tárgyalt fizikális bántalmazáson és az örökség felosztásának témáján túl a Korán tárgyalja még a szexuális rabszolgaság intézményét is. Ismételten nézzük meg a 4. szúrát, az An-Nisát. Itt egészen pontosan a 24. ájában találhatjuk az erre vonatkozó részt. És tilosak nektek az elvett nők, kivéve ha foglyok, akiket jobbotok birtokol. Allah írása ez nektek. Megengedett tehát számotokra azon nők közül, akik rajtuk kívül vannak, hogy vagyonotokkal feleségül vegyétek őket. Szabad emberekként, nem paráználkodás céljából. Azoknak, akikkel a házasságot kötitek, adjátok meg a jussukat, és nincs vétek számotokra abban, ha miután megegyeztetek. Másban is megállapodtok. Allah bizony minden tudó és bölcs, hogy teljesen tiszta legyen a kép. A Korán itt azokról a nőkről beszél, akikkel lehet és akikkel nem lehet nemi kapcsolatot létesíteni egy férfinak. Allah világosan kijelenti az aja első részében, hogy a férjes nőkkel való szexuális kapcsolat létesítése tilos. Azonban szabad szexuális kapcsolatot létesíteni egy olyan férjes nővel, tehát olyan házasságban lévő nővel, akit a bizonyos jobb kéz birtokol. Nos, ez egészen pontosan és egyértelműen a szexrabszolgaságra vonatkozik. A háborúkban szerzett, elhurcolt nőkre, akiknek már van férjük, esetleg gyermekeik. Ennek az ájának a tartalmát egy erős hadisz támasztja alá, amelyet később a hadiszok megvizsgálásakor fogunk megnézni. Térjünk át a Korán egy másik szúrájára, egészen pontosan az Al-Baqarának, azaz a tehénnek nevezett másodikra. Az itt található 223-as ája így szól. Asszonyaitok a ti földetek. Menjetek tehát földetekre, hogy akarjátok, de készítsétek fel magatokat előre. Figyeljétek Allahot, és tudjátok, hogy találkozni fogtok vele. Ad hírül a hívőknek ezt az örömhírt. Az idézet ája a nőket termőföldekhez hasonlítja, a férfiakat pedig ezen bizonyos szántóföldek vagy területek birtokosainak nevezi. Bár a magyar fordításban nem szerepel, de az eredeti arab szövegben megtalálható a bevetés vagy földművelés szó, amellyel arra utal Allah, hogy a nőket a férfiak úgy kezelhetik, ahogy csak szeretnék.
lévén a saját tulajdonukról van szó. Az arab szövegben a nisaukum harthum lakum kifejezés szerepel, amely szó szerint azt jelenti, hogy a feleségeitek a ti szántó földetek, vagy a feleségeitek a ti bevethető földetek. A bevetés arab megfelelője a hárt, amely bár alapvetően egy mezőgazdasági folyamatra utal. Az itt lévő szövegben egy metaforikus jelentéssel bír, amivel a női principiumot tárgyasítja a szöveg. Az Al-Bakara szúra 228-as ájája így szól. Az elvált asszonyok 3 menstruációs időszakot várjanak ki, és nem megengedett számukra, hogy eltitkolják, amit Allah teremtett méhükben. Ha hisznek Allahban és az utolsó napban, férjeik nagyobb joggal bírnak, hogy visszavegyék őket az idő alatt, ha helyre akarják állítani a viszonyt. És jogos kötelességük a nőknek a férfiakkal szemben, hogy azoknak is kötelességük van velük szemben a szokás szerint, bár a férfiak egy fokkal feljebb állnak. Allah hatalmas és bölcs. A vers világosan elmondja, hogy a férfiak magasabb ranggal rendelkeznek a nőkkel szemben, illetve a fordítói kiegészítés hangsúlyozza a felelősséget és tekintélyt. Nos, a Korán az eddig tárgyalt versekkel egyértelműen és világosan kifejezte álláspontját, hogy egy férfinak miként is kell egy nőre tekinteni. Most térjünk rá a hadiszokra. A hadiszokról, akárcsak a Koránról már tettem kivonatos említést az iszlám teljes vallás bemutatójában. Azonban most pár szóban ecsetelném, hogy pontosan mik is ezek a szövegek. A hadiszok az iszlám második legfontosabb literatúrái a Korán után. A hadiszok Mohamed próféta szavait, cselekedeteit, hallgatólagos jóváhagyását és mindennapi életének példáit tartalmazzák, amelyeket a 7. és 9. század között élt iszlám tudósok gyűjtöttek és állítottak össze, nem sokkal Mohamed próféta életideje után. Ezek a szövegek nem számítanak közvetlen isteni kinyilatkoztatásoknak a Koránnal ellentétben. Ezek inkább beszámolók Mohamed életéről, tanításairól és útmutatásairól, amelyek nagy hatással vannak az iszlám jogrendszerre, a sáriára és a hívők mindennapi életére. Ezek a beszámolók a hívők számára nagyon fontosak, ugyanis a Korán sokszor általános útmutatásokat tartalmaz. Így a hadiszok segítenek a részletesebb gyakorlati alkalmazásban. Minden hadisz alapvetően 2 részből áll. Az első az al-isnadu, vagy isnád. A hadisz közlésének láncolatát jelöli. Az isnád hitelessége kritikus fontosságú hadisz megbízhatóságának meghatározásában. Igen, ugyanis a hadiszokat hitelesség szerint csoportosítjuk. A hadiszok második része az al-matnu, vagy matn. Ez maga a hadisz szövege, az a szemantikai tartalom, amely állít valamit, magyaráz, körülír vagy részletez egy doktrinát. Ahogy említettem, a hadiszokat hitelesség szerint osztályokba soroljuk, amely több kritérium alapján történik. Ilyen a forrás megbízhatósága és a közvetítő személyek láncolatának minősége. A száhihon vagy száhih hiteles hadiszok csoportja, amelyben az átadási lánc teljes és megbízható személyektől származik. Ezeket tekintjük a legmegbízhatóbbaknak. Ott van a hasanuin, vagy más néven Hasan. Ezek a jó, de nem erős hadiszok. Végül pedig ott van a daifun, vagy daif. Ezek a kifejezetten gyenge hadiszok, amelyeknél az átadási láncban hibák vagy megbízhatatlan személyek szerepelnek. Nos, fontos látni, hogy több ezer hadisz létezik, és a muszlim tudósok különböző gyűjteményeket állítottak össze. A síita és a szunnita muszlimok különböző gyűjteményeket fogadnak el, amiből egyenesen következik, hogy vannak olyan doktrinák és magyarázó szövegrészek, amelyek létjogosultságával kapcsolatban az említett vallási irányok nem értenek egyet. Így nem húzható rá egy általános vélekedés mind a 2 vallási irányra a hadiszok tanításaival kapcsolatban. Nos, most, hogy tudjuk, mik is pontosan azok a hadiszok, térjünk rá a bennük lelhető utalásokra a nőkkel kapcsolatban. Egyes szakértők szerint a hadiszok sokkal inkább hangsúlyozzák és egyértelműen támogatják a himsavinizmust és az antifeminizmus eszméit. Nézzük meg, hogy ez valóban így is van-e. Mohamed próféta, béke legyen vele, azt mondta: a nő tanúsága nem egyenlő a férfiéval. A nők azt válaszolták, igen. Ő erre azt mondta: ez a női elme hiányossága miatt van. Nos, az említett Mohamed szavait idéző hadisz egy szahih, azaz erős, hitelesnek számító hadisz, amely közvetlenül kapcsolódik a Korán második szúrájában található 228-as ajához, amelyet a videó első részében néztünk. Ebben a hadiszban Mohamed kijelenti, hogy a nők intelligencia hiányában szenvednek. Az idézett hadisz egyébként Imám al-Bahritól származik, akinek teljes neve Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Muhira ibn Bardizbah al-Bukhari.
Ő időszámításunk szerint 810 és 870 között élt, és ő számít az egyik legnagyobb és legtekintélyesebb iszlám tudósnak, illetve hadiszgyűjtőnek. Az ő legismertebb munkája a Sahih al-Bukhari, amelyet a hadiszok hitelességének és megbízhatóságának szigorú ellenőrzésével állított össze. A gyűjtemény több mint 7000 hadiszt tartalmaz, amelyek közül sokat alaposan ellenőriztek és igazoltak. Ezt a gyűjteményt az iszlám világ egyik legfontosabb és legelismertebb hadiszgyűjteményének tekintik. Térjünk rá a következő hadiszra, amely szintén tőle származik. Ez egy történetet mesél el, amelyben Mohamed látszólag egy vonzó nőt látott. Majd miután a hölgy szexuálisan izgató hatással volt Mohamedre, ő úgy döntött, hogy elmegy feleségéhez, Zainabhoz, hogy lefeküdjön vele. A történtek után Abu Hurajra arról számolt be, hogy Allah küldötte, béke legyen vele, azt mondta, egy nő tanúvallomása egyenlő a férfi vallomásának felével, az intellektusának hiányossága miatt. Mohamed egy nagyon fontos állítása, hogy a vágyat keltő nők között bizony vannak démonok, akik a vágy keltésével próbálják elcsalni őket. Imám al-Bukhari egy másik hadiszében ezt olvashatjuk. Az Isten küldötte, béke legyen vele, azt mondta, ha egy férfi látja, hogy felesége elkövetett valami bűnt, akkor el kell mondania neki, hogy az nem helyes. De nem szabad, hogy a férj különféle tetteket vagy szavakat használjon, amivel megsértheti őt. Ebből az idézetből az eddigiekkel ellentétben azt olvashatjuk, hogy egy férfinak tisztelettel és gyakorlatilag együttérzéssel kell bánnia a feleségével, ha az hibát követett el, vigyázva arra, hogy ne bántsa meg őt. Abu Hurajra elmesélte. Allah apostola azt mondta, ha egy férj az ágyába hívja a feleségét, vagyis szexuális kapcsolatra, és az megtagadja, és haragjában elaltatja, az angyalok megátkozzák reggelig. Az olvasottak fényében Mohamed próféta átokkal fenyegeti azokat a nőket, akiknek nincs kedvük szexuális kapcsolatot létesíteni a férjükkel, amikor azt a férjük megkívánja. Imám al-Bukhari gyűjteményének ezen hadisza azt állítja, hogy egy feleségnek még akkor is ki kell elégíteni szexuálisan az ő férjét, ha ő azt nem kívánja, de a férje igen. Mohamed egy következő hadiszban megdöbbentő dolgot állít, mégpedig azt, hogyha Allah megengedte volna neki, úgy döntene, hogy a nők imádják a férjüket. Az említett hadisz egészen pontosan így szól. Amikor Muad bin Jamal Sámhez érkezett, leborult a próféta előtt, aki azt mondta, mi ez, ó Muad? Azt felelte, elmentem Sámhez, és láttam őket leborulni a püspökeik és a patríciusaik előtt, és Allah küldötte, azt mondta, ne tedd. Ha megparancsolnám bárkinek, hogy leboruljon másnak, mint Allahnak, akkor azt parancsoltam volna a nőknek, hogy boruljanak le a férjük előtt. Egyetlen nő sem teljesítheti kötelességét Allah iránt, amíg nem teljesíti kötelességét a férje iránt. Amíg akkor is megkéri tőle az intimitást, ha tevenyerekben van. Nem szabad visszautasítania azt. A Koránban található idézeteknél megemlítettem egy hadiszt, amely ahhoz kapcsolódik, hogy a szexrabszolgasság egy legitimizált rendszer. Ez a Korán 4. szúrájának 24-es ajájában szerepel, az ehhez kapcsolódó hadisz pedig így szól. Abu Said al-Kudri azt mondta, Allah apostola katonai expedíciót küldött a hunaini csata alkalmából. Találkoztak az ellenségükkel és harcoltak velük. Legyőzték és fogságba ejtették őket. Allah apostolának néhány társa vonakodott kapcsolatba lépni a női foglyokkal, pogány férjeik miatt. Tehát a magasztos Allah elküldte a Korán versét. Minden férjes asszony tilos neked, kivéve azokat a foglyokat, akiket a jobb kezed tart. Ez azt jelenti, hogy a várakozási idő letelte után jogszerűek számodra. Az idézett hadisz által felhatalmazást kapnak a muszlim férfiak Allahtól, hogy női hadifoglyokat ejtsenek, és megengedi a férfiaknak, hogy szexuális kapcsolatot létesítsenek ezekkel a foglyokkal. Egy következő hadiszban Mohamed híreket hall Perzsiából, ahol akkor éppen egy nő van hatalmon. Mohamed ezt mondta, az a nemzet, amelyik egy nőt tesz parancsnokává, soha nem lesz sikeres. A felsorolt szövegrészeken túl meg annyi történet szól arról, hogy a muszlimok hogy bánnak a nőkkel. Most térjünk át a szent szövegek értelmezéséről a modern kutatásokra és felmérésekre. Az UNICEF a közelmúltban készített egy tanulmányt. A felmérésük a gyermekek és nők helyzetét helyezte előtérbe a muszlim országok területein. Afganisztánban az UNICEF közleménye szerint a nők 92%-a szenvedett el erőszakot a kulturális vallási beidegződések és a muszlim szemléletmódnak köszönhetően.
Ez a 92%-os erőszakráta olyan dolgok miatt érik a mai napig az ott élő nőket, mint amilyen az étel odaégetése, a ház engedély nélküli elhagyása, a feleselés, és így tovább. Ugyanez a vizsgálat Szudánban is megtörtént, ahol a nők 47%-a ért egyet azzal, hogy a férj nyugodtan megverheti a feleségét, ha az valamiért jogosnak véli azt. Míg a férfiak között csaknem a legtöbben értenek egyet azzal, hogy egy férfi akár súlyos módon is bántalmazhatja a feleségét, ha jogosnak ítéli meg az okát. Pakisztán legnagyobb tartományában a nők 62%-a ért egyet azzal, hogy a férjnek jogában áll, hogy megverje a feleségét, ha éppen úgy akarja. Nos, bár ugyanezt a felmérést elvégezték Pakisztán más részein is, de sajnálatos módon máshol nem tették fel ugyanezt a kérdést, csak Balochisztánban. Irakban a nők több mint 51%-a véli úgy, hogy a férj megverheti a feleségét, amit Allah engedélyével tehet meg. És bár sok más országban is elvégezték ugyanezt a felmérést, de nem tették fel ugyanezeket a kérdéseket. Így csak viszonylag kivonatos információink vannak az iszlám világ hozzáállásáról. Azonban az eddig elhangzottak alapján levonhatunk egy konzekvenciát azt illetően, hogy mégis hogyan tekint a muszlim társadalom a nők bántalmazására. Ha tovább megyünk és megnézzük a Pew Research felméréseit, láthatunk egy 2013-as tanulmányt. Számos országban végeztek vizsgálatot, többek között Malajziában, Indonéziában, Afganisztánban, Pakisztánban, Tunéziában és Tadzsikisztánban. A feltett kérdés az volt, hogy a feleségeknek mindig engedelmeskedniük kell-e a férjüknek. Nos, a megkérdezett muszlimok túlnyomó többsége egyetért ezzel, és teljes alárendeltséget követel meg a feleségek szerepét illetően. Ennek értelmében a muszlimok szerint a nőknek minden esetben engedelmeskedniük kell, ha a férjük valamit kér tőlük. Ugyanebben a felmérésben megkérdezték az embereket, hogy a fiúknak és a lányoknak vajon egyenlő öröklési jogot kell-e kapniuk. Bizonyára emlékszel, hogy ezzel kapcsolatban szintén megvizsgáltuk a Korán álláspontját. Nos, ebben a kérdésben egyértelműen az az egybehangzó válasz született a muszlimok részéről, hogy a lányoknak és a nőknek nem kell ugyanazokat a jogokat kapniuk, habár voltak olyan országok, ahol mérsékeltebb véleménnyel voltak az emberek. Ilyen volt többek között Törökország, Bosznia, Koszovó és Indonézia. Most beszélhetnénk rengeteg témáról. Ezek között van például a becsületgyilkosság kérdése. Ezzel kapcsolatban a pakisztáni 2013-as felmérésben az emberek csupán 40%-a gondolta úgy, hogy nem indokolt és egyenesen elítélendő dolog, míg a többség akár csak mondjuk Irakban nem csak megtűri, hanem jó szemmel nézi az ilyen jellegű gyilkossági formát. Ezen a térképen színkóddal van jelölve a nemek közötti egyenlőség indexe. Itt egyértelműen látszik a kontraszt a nyugati társadalmak területei és az iszlám világ között. Ahogy láthatjuk, az előbbi meglehetősen előre haladott a nemek közti egyenlőség társadalmi témájában, még az iszlám világ területei vöröses árnyalatba öltöztek, ami a női elnyomást és az egyenlőtlenség jelenlétét szimbolizálja. Mindezen felsorolt tények jól mutatják az iszlám állásfoglalását, a nők szerepét illetően, az egyenjogúság, a bántalmazás, az öröklési jog és a szexrabszolgaság témáiban. Az iszlám patriarchális berendezkedése, hangsúlyozom, hogy más vallások mellett táptalajt biztosít a hímsoviniszta és antifeminista elképzeléseknek. Ez egy egyenlőtlen szemléletmódot szül, amely generációról generációra öröklődik. És bár láthatjuk, hogy ez a probléma főleg lokális jelentőséggel bír, ez a közel másfél évezredes múlttal rendelkező kultúra az iszlám térnyerésének köszönhetően egy egyre szélesebb körben felbukkanó probléma. Tisztában vagyok azzal, hogy bár rengeteg ténymegállapítás mögé bújtatott véleményt lehetne megengedni a témával kapcsolatban, nem az a célom, hogy véleményt fejtsek ki az egyenlőtlenség problémájával kapcsolatban, hanem hogy az emberek információt szerezzenek, fogalmat szerezzenek arról, hogy milyen alapja van egyes problémáknak. A leírásban megtalálhatjátok a Wiki Iszlám linkjét, ahol megtekinthetitek, mégis mit állít az iszlám vallás a nőkről. Nos, a tárgyalt témákkal kapcsolatban meg lehet, van egy kialakult véleményed. Ha ezt megosztanád a harmadik űr közösséggel, akkor szívesen veszem, ha a gondolataidat tiszteletre méltó megfogalmazásban megosztanád komment formájában. A videó végéhez értünk. Remélem, hogy az anyaga hasznodra vált és tanultál valami újat. Ha értékeled a munkánkat, szívesen vesszük, ha egy szuper köszönettel, YouTube tagsággal esetleg közvetlen módon támogatsz bennünket. Köszönöm, hogy velem tartottál. Amennyiben tetszett a videó, lájkold és oszd meg a barátaiddal, ha érdekesnek találtad. További kellemes napot. Sziasztok!